Sziasztok, szép napot és csodálatosat! Ma abban szeretnék egy kicsit így segítséget nyújtani azoknak, akik ezt elfogadják, meg akiknek ez valóban segítség, hogy mit jelent az, amikor valamire azt mondjuk, hogy ez nem a miénk. Ugye nem a saját életünket éljük bizonyos területeken, vagy olyan dolgokat működtetünk, ami nem hozzánk tartozik, és röviden ezt így szoktuk megkérdezni, hogy ez nem a miénk, vagy ki ez, kihez tartozik, és ki ez, kinek az életét élem ilyenkor, amikor, és ide be lehet a pontozott részre helyettesíteni bármit. Bármilyen életterületen észrevehetjük azt, hogy nem a sajátunk az, amit működtetünk, és nem fogunk ebbe mélyen belemenni, hogy ez honnan jöhet, mert ennek utána tudtok nézni nagyon-nagyon sok helyen, akár az én videóim közt is. De ugye nagyon sokat, és sok tanító beszél arról, hogy a családrendszerünkből, az őseinktől mennyi mindent hozunk. Ugye megöröklünk, nem csak a szemünk színét, meg a hajunk színét örököljük az őseinktől, hanem nagyon sok mindent. Az epigenetika is foglalkozik ezzel, hogy hálából, hűségből és szeretetből mennyi mindent átveszünk az őseinktől. Illetve nagyon sokat számít az, hogy gyerekkorunkban miről mit meséltek nekünk. Tehát az élet különböző területeiről, meg úgy általában véve az élet dolgairól, mit meséltek nekünk a szüleink, és hogy éltek ők. Tehát nagyon sok minden befolyásolja azt, hogy egy gyerek mire felnő, addigra az életről, meg úgy általában a dolgokról mit fog gondolni, milyen nézőpontokat, hitrendszereket fog felvenni, mint a szivacs, ugye beszívjuk magunkba. És akkor még nem beszéltünk az őseinkről, akiket nem is ismertünk, de az is hatással van ránk. Tehát, hogy itt tudjátok, ez már igazából nagyon benne van a köztudatban, és szerintem nem kell erről már senkit különösebben meggyőzni. Ott van akár az örökölt sors, tehát már pszichológusok foglalkoznak ennek a komolyságával, ez már nem spiri, hanem tények, hogy hatással vannak ránk azok, akik előttünk jártak. De nem is ez a lényeg ebbe, megtámadott egy darázs, hanem inkább az, hogy milyen kérdéseket tudunk föltenni, meg hogy tudjuk ezt tavaly is rengeteg darázs megtámadott, vagy tavaly előtt, vagy mikor videókészítés közben, vagy régen, na mindegy. És milyen kérdéseket tudunk föltenni, ami egy picit kivezet ebből. Tehát, hogy nem az okokat szeretném boncolgatni, mert arra el tudtok menni egy családállításra, bármilyen terápia nagyon jó erre, hogy térképezzük igazából, hogy mi honnan eredet ezt a nagymamától, ezt az anyától. De amikor már eljutunk oda, hogy feltesszük ezt a kérdést, hogy ki ez? Tehát kihez tartozik? Mi ez? És lehet ez egy életterület, akár vehetjük így szépen így darabokra osztva. Párkapcsolat, anyagiak, munka, anyaság, apaság, különböző emberi kapcsolatok, bármi, amit működtetünk, és amiben más szeretnénk látni, más szeretnénk tapasztalni, más a vágyunk rá, ha van ilyen. És nem azt éljük, ami a vágyunk, úgy érezzük, hogy még egyenlőre nem manifestálódott, és nem kaptuk meg azon az életterületen, amit szeretnénk, akkor nagyon sokszor elég azt a kérdést feltenni, hogy ki ez, és hogy ez kihez tartozik. Vagy hogyha van egy olyan viselkedésed, amit időről időre előveszel, és úgy érzed, hogy nem tetszik neked az, ahogy ebben az emberi kapcsolatban, vagy ebben a szituban, ebben a témában viselkedsz, hogy nem tudod kontrollálni, hogy miért reagálsz mindig így, mindig ugyanúgy, akkor is fel lehet tenni ezt a kérdést, hogy ez ki? Ki most? Ki vagyok én most? Ki reagál most bennem? Anyukám? Apukám? Nagymamám? Tanárnéni? Óvónéni? Kié ez? És amikor eljutunk ide, ez már egy nagyon fontos pont egyébként, hogy ezt már felismertük, hogy van itt valami az életemben, ami rohadtul nem az enyém. Egész egyszerűen átvettem, elhittem, mert gyerekkoromban nagyon sokszor ezt mondták. Nagyon sok anekdotát hallgatunk gyerekkorunkban, és nyilván a mi gyerekeink is rengeteget hallgatnak az életről. És mondtuk ilyen példát, hogy mindig kinkeservesen meg kell küzdeni minden egy gyerekem az életben. A férfiak azok ilyenek, a nők meg azok ilyenek. Tehát ugye az előítéletek, rengeteg mindent, és utána ezek egyébként működtetik az embernek az életét úgy, hogy valójában ez nem a saját gondolatod,
hanem csak elhitted anyának, apának, tanítónéninek, akárkinek. Tehát a környezeti hatások egy gyereknél nagyon be tudnak épülni. És felnőttként, mert mi is felnőtt gyerekek vagyunk, és a mi életünkben is nézd meg a saját életedet, hogy hol vannak azok a nézőpontok, amik egyébként rohadtul nem hozzád tartoznak, csak egyszer így, vagy nem egyszer, nagyon sokszor elmondták, meg ezt láttad, és elhitted, hogy ez így működik. És amikor eljutunk erre a pontra, akkor utána azt a kérdést érdemes újra és újra feltenni, és ezt nagyon sokszor fel kell egyébként, hogy jó, ha ez nem az enyém, akkor mi az én valóságom? Vagy mi az, ami ebben a témában, ezen az életterületen nekem működik? Mi akkor az enyém? Hogyha ez nem, ha ez valaki máshoz tartozik, ez a vélemény, ez az ítélet, ez a nézőpont. Rendben, nem az enyém, csak annyira sokat hallottam, hogy én is elhittem, de akkor mi az, ami az enyém? És ilyenkor itt egyébként egy ilyen tök nagy ürességet fogunk először érezni, mert fogalmunk nincs arról, hogy mi az, ami nekünk működne ehelyett. Mit választhatnánk ehelyett? Mert annyira régen benne vagyunk már egy adott vágányon, legyen szó bármilyen életterületről, hogy már azt se tudjuk, hogy mi működne nekünk, hogy mi a miénk. És megkérdezheted ezt újra és újra, hogy akkor mi az én valódi valóságom ezzel kapcsolatban, ezen az életterületen. Párkapcsolat, anyagiak, munka, bármi, hivatás, emberi kapcsolatok, barátság, szerelem, egészség, tök mindegy, gyereknevelés. Nagyon sokszor ugye úgy neveljük a gyerekeinket, ahogy minket neveltek, és aztán rájövünk, hogy úristen, ez nem működik, miért vagyok már megint olyan, mint az anyám, ugye? Senki anyukáját nem bántjuk ilyenkor, de hogy azért időről időre már megint olyan vagyok. De hogy akkor vigyük tovább ezt a dolgot, és kérdezzük meg naponta 500-szor magunkat, hogy de akkor ki vagyok én valójában ezen az életterületen? Mi az, ami nekem működik igaziból? Akkor mi az, ami nekem igaz, ha ez nem? Ha ezt csak úgy működtetem ösztönösen, de nem is az enyém. Akkor szeretettel visszaadjuk, a szándékunk erejével, nagyon sokszor ez is elég, és akkor kérdezgessük már, hogy mi az én valóságom, mi az én igazi valóságom ezen, és meg fognak érkezni amúgy a válaszok. Ez kinyitja az ajtót. Ugye beszéltünk a kérdéseknek a fontosságáról, hogy ez nem beszűkít egy ilyen szűk valamibe, hanem elkezdi kinyitni az ajtót, és végre beérkezhetnek válaszok, hogy valójában mi az, ami működik nekünk. És azt is feltehetjük azt a kérdést, hogy mik azok az életterületek, ahol totálisan a más emberek szerint éljük az életünket. Mert a kié ez, egyébként kinek a célja ez, kinek a terve ez, kinek a hajója ez, kinek a szekere ez, amit tolok. Ezt is meg lehet kérdezni egyébként, hogy valójában tényleg ez az én szekerem? Tényleg ezt akarom én is, vagy csak a kollégák miatt csinálom, a család miatt, a gyerekek miatt, a párom miatt, a szüleim miatt, a nem tudom kicsoda miatt. Tehát, hogy mik azok az életterületek, és pontosan mik azok a dolgok, amikben mások szerint éljük az életünket, és nem az szerint, ami nekünk igaz. Biztos, hogy sokszor voltatok ti is úgy, hogy szívesen nem ezt mondtátok volna, vagy nem ezt tettétek volna, de valami mégis arra sarkalt, hogy ezt mondd és ezt tedd, holott már akkor is érezted, hogy ez nem igaz neked, amikor kimondtad. Amikor nemet kellett volna mondani, amikor határt kellett volna húzni, amikor véleményt kellett volna nyilvánítani. Sorolhatnám. Na, ezek mind azok a pillanatok amúgy, ahol nem a saját magunknak éljük az életünket, hanem valaki másnak. És ezt még nem is a múlt igazából, ez nem az ősök. Ez a jelen, azok az emberek, akik körülöttünk vannak, nagyon nagy hatással tudunk lenni egymásra ilyen szempontból is, hogy totálisan más helyet, de itt is fel lehet tenni a kérdést, még mielőtt változtatnánk bármilyen, nem borítani kell itt az életünket feltétlenül, csak megkérdezni, hogy jó, ha ez nem, akkor mi az én valóságom ebbe? Vagy mi lenne nekem itt igaz? Mi nyugtatná meg az én lelkemet? Mi lenne nekem jó ebben, amit most még nem merek, vagy nem akarok kimondani, fölvállalni, megcsinálni, stb. Tehát akkor mi az enyém, hogyha ez nem az enyém? Az is lehet, hogy aki érzékenyebb, az napra rá tud hangolódni a környezetére, és lehet, hogy sokszor mondjuk azt érzed, hogy fáj a fejed, vagy nagyon rosszul vagy ideges vagy,
depressziós, vagy stb., olyankor is meg lehet ezt kérdezni, hogy ez most kié. Mert az is lehet, hogy annyira érzékeny vagy, hogy érzed a körülötted lévőknek a stresszét, és elkezded magadban érezni azt, amit egyébként mások éreznek. És lehet, hogy nincs is okod arra, hogy depis legyél, rossz kedvű, de körülötted vannak emberek, akik így érzik magukat, és egyszerűen ráhangolódsz. Tehát nagyon sok érzékeny ember van ma, nagyon sokan szaladgálnak a világba érzékenyek. Én magam is az vagyok, és nagyon sok ilyennel találkozok. És azt látom, hogy nagyon sokszor így szépen ráhangolódunk egymásra, és ilyen tudattalanul, jó, hát én is szarul vagyok akkor. Tehát ezt is meg lehet kérdezni, hogyha rosszul érzitek magatokat, vagy olyan gatyanapotok van, hogy ez kié? A férje, mi a felesége, mi a gyereke, mi a főnököm, mi a kollégám, mi a nem tudom ki, rengeteg emberrel kapcsolódunk nap, mint nap, és hogyha az esik be a fejedbe válasznak, hogy ez nem is a tiéd, vagy a szüleidé, vagy a nagyszülőké, bárkié lehet, akkor szeretettel küldjük vissza, mert mindenkinek joga van a saját szarához, hogy így mondja, nekünk is a sajátunkhoz. Nem kell azért egymásra hangolódni, vagy nem, attól is fogjuk tudni nagyon szeretni egymást, ha nem hangolódunk rá minden egyes érzelmi hullámvasútunkra, egymásnak az érzelmi hullámvasútjaira. Úgyhogy ezekkel a kérdésekkel nap-nap után otthon mindenki tud dolgozni magán egyébként, csak tegyünk föl kérdést. És azt is föltetjük egyébként, ez már egy nagyon mély kérdés, hogy úristen, mi lenne akkor, ha totálisan önmagam lennék? Ti szoktátok ezt a kérdést föltenni, hogy mi lenne akkor, ha 0-24 órában totálisan önmagad lennél? Azt mondanád, azt cselekednéd, azt léteznéd, ami totálisan önmagad vagy. És ez még az embernek szerintem még egyenlőre elébb a bőrödzik tőle a háta, hogy új, akkor úristen, akkor biztos, hogy nem szeretnének, és mit szólnának hozzám, akkor borulna az összes emberi kapcsolatom, stb. Ki mit tegye bele, vagy tényleg így tegyétek fel ezt a kérdést, hogy mi lenne akkor, hogyha ilyen felháborítóan és totálisan önmagunk lennénk. Mindig, minden pillanatban, feltéve azt a kérdést, hogy nekem mi működik, mi az én igazságom ezen az életterületen, ki vagyok én, mi az, ami nekem igaz, és nem a szülőké, a nagyszülőké, a környezeté, a nem tudom kié, és mit teremtene vajon egyébként ebben a világban, vajon mi tudna megszületni, mi tudna megszólalni ebben a világban, ha mindenki totálisan önmaga lenne. Milyen csodákat szülne az, mert annyira be vagyunk attól szarva, hogy önmagunk legyünk egyébként, és annyira félünk tőle, hogy totálisan áramoltassuk azt, amik mi vagyunk. Mindig, minden pillanatban, teljesen őszintén és igaz módon. És persze, hogy ettől félünk, de hogy egyébként milyen csodák születnének ezáltal. Vajon az élet mit tudna keresztül vinni rajtunk, ha csak így hagynánk, hogy az legyen, ami akar lenni. Mi szólalna meg, mi születne meg, szerintem ez tele van lehetőséggel, és nagyon-nagyon jó energiákkal és csodákkal, hogyha nem húznánk fel azokat a falakat magunk köré, meg nem vennénk be mindig mások igazságát, és ebbe beletartozhat akár a hírek, amit a média szeretne, hogy a mi igazságunk legyen, és nagyon sok mindent lehetne ide sorolni. Csak kezdjük azzal, hogy kérdezzük meg néha, hogy kié ez valóban az enyéme, hozzám tartozik-e, vagy valaki másé, és hogy mi az, ami az enyém ebben, mi az, ami nekem igaz, mi az én valódi igazságom ezen az életterületen, ebben a témában, és hogy tudnám ezt minden nap egyre jobban és jobban megélni, ezt az én igazságomat, hogy tudnék minden nappal jobban önmagam lenni. Mert nagyon sokan, nagyon-nagyon komoly szintre viszik azt a megfelelést, hogy szinte teljesen a környezet szerint élik az életüket. Ez szerint beszélnek, és ez szerint mondanak ki dolgokat, és ez szerint cselekednek, miközben bent ordít a hang, hogy valami teljesen más szeretne megszólalni. Csak hát ott van az a rengeteg fal, ugye ez a rengeteg félelem, hogy akkor mit fognak majd szólni. Ugye a veszteségtől való félelem, a megítéléstől való félelem, hát meg egy csomó félelem, de hogy néha kérdezgessük, akkor egy kicsit próbáljuk megfordítani az energiát azzal, hogy kérdezünk, mi lenne, hogyha totálisan önmagunk lennénk, mi tudna rajtunk keresztül beleszületni, belerobbanni ebbe a világba, ami még lehet, hogy másoknak is hasznára válna egyébként, és az is lehet, hogy minden félelem csak olyan, mint a szörnyertében, a szörny a szekrényben,
hogy valójában amikor kinyitod azt a szekrényt, akkor lehet, hogy nincs is ott semmi, csak mi képzeljük bele azokat a dolgokat. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy meghallgattátok és megnéztétek ezt a videót. Én mindig imádom, amikor van kinek beszélni, még akkor is, ha most csak kettesben vagyok az eszközömmel, és váljon hasznotokra ez a pár gondolat. Szép napot mindenkinek, sziasztok!